Ja. Na. Vannak már? Egy néző. Egy néző. Mindjárt egy kicsit felturbozom a tüzet egy kis olajjal. Ennyi gyerekek, látjátok? Egyből beindultál. Nem kell ide fa. Nem kell ide fa, elég 100-an. és páros olaj. Az mindenre megoldás. 100-an vagyunk. Kicsit rádobtam egy kis olajat. Nagyon forró már a telefon. Mi? Nagyon forró már a telefon. Akkor mindjárt indítunk a Timinek a telefonján egy foglal hangszót. Sziasztok! Sziasztok, sziasztok! Nyomunk egy kis izét alá, olajat a... Nem hiszem, mindig felém jön a füstbe az. Mindig felém jön a füst. Mit főzöl? Babgulyás lesz, gyerekek, babgulyás. Te vagy Christopher? Ja, én vagyok. Várjál, a lába itt. Várjál már. Alul kell fogni? Igen. De Roli, hoztad a nagy napernyőt, hogy mi a bár. Nem tudom mi. Merre vagytok? Sziasztok! Egy magánterületen vagyunk. Itt a vöröshagyma, fokhagyma. Vagyunk. Ja. Kétszázan vagyunk. Hát ez. Figyelj, ez a füst. Sziasztok! Nem úgy megy ám. Hát kicsit berúgtam. Igen. Ja. Akkor iszol még mi? Mi? Akkor még iszol? Ja. Tűzre tegyél. Kevés az olaj. Mire kevés az olaj? Babgulyás lesz. Van ám még összetek. 300. Ja. Ittam már vagy 4 pohár boros kólát. Ja. Mi föl ott? Babgulyás. Babgulyás. Mit hívott a Roli? Mi? Azt kezdjük, mit ittál? Fröccsöt ittam, meg boros kólát.
Jó bográcsozást. Köszönjük. Ez kemény. Mi? Ez kemény. Fűt, ez a füst. Megpróbálok főzni, gyerekek. Csak kicsit babasztom. Babgulyás lesz. Babgulyás. Bab. És gulyás. Én a pörköltet főztem bográcsban. Az is jó. Az is finom. Itt babgulyás készül, gyerekek. Sziasztok. Milyen hús ez gulyáshoz? Rapocka. Rapockát vettem, nem sertés. Combot, hanem rapockát. Amúgy nem hoztam élezőt sem, az. Kurva Isten. Itt vagyunk kint egy magánterületen, ilyen... Hol vagyunk? Nem tudom. Gulyás, igen, gulyás. Igen, gulyás az. Nálam pincepöri volt. Az is jó. Én szeretek amúgy bográcsozni amúgy. Hát. Csak már ittam, gyerekek. Mit? Azt most jól érzem. Én otthon összevágtam volna mindent. Hát már összevágtam mindent, csak a hús nem. Nagyon akad. Ha miért akad? Még mobil interneten vagyok. Fű, de meleg van ez. Mi? De meleg van. Szoszi Antonio. Szoszi Antonio. Szosztár. Csá. Ilyenkor legjobb bográcsozni, gyerekek. Amúgy. Hol vagytok? Pákozt. Pákozt. Tényleg ott vagyunk. Pákozt. 400 ember. Ennyi? 400. 400-an vagyunk. 433. 433? És nézzétek el, már ittam, gyerekek. Csőkvíz, csákata. Mi lesz ebből, Roli? Babgulyás. Hogy látom, hogy valaki repíti a bazilika oldalát, az egy bűncselekmény, a rongálás, fogom, lefogom, fejbe basszom és ráívom a rendőröket. Ez a jogos minden. Vagy a közélet. Hogy vágja? Hát, már ittam, gyerekek. Hogy vágjam? Ha a tulajdonosnak itt a bérelem a lakást, este 10 óra után bejön az ő lakásomba, és elkapottam a Bejössz a lakásomba, agyonütlek. Egészségedre, király. Köszönöm. oda basszok neki. Még engedném is, hogy megerőszakoljanak. Ez csak csaj. Téged meg, ha néznek 20, ugye Csubi? Hát ja. Van ez így. Te nem segítesz? Én csak videózom. Ő csak videózik. Másfél kiló lapocka. 500 ember. 500-an vagyunk? 500. Mi lesz ez? Gulyás? Igen, gulyás. Babgulyás. Tényleg babgulyás lesz amúgy. Pikuli is ott van. Pikuli, az ott bújik a bokorban. Ott hugyozik, ott hugyozik. Ott Szarika, összeugyozta magát. A Pikuli. Pikuli, gyere elő! Mi ott húgyozol? Ember.
Hülye vagy. Mondtam éppen, ne szarjál! Ragadjál meg! Mert ő kezdő fölénybe van vele. Subi fia vagy? Igen. A másik az, hogyha mondjuk ők vannak késsel, jön rám, hadonát, Meghívott valamelyik rajongótok? Nem. Moderátorunk ott van. Ott ül. A szakállas? A szakállas. Ráközelítettem. Milu? Még a késsel fog, bazd meg. Semmi nem jön össze. Igaz a faba, mi a fasz? Én ilyen rálocsolok egy kilóra jebb. Ez van gyerekek, hát ki kell, hogy kapcsolódjon az ember némelykor. Hát miért nem? Hát, Kell, hogy kapcsolódjon az ember. ha éjszaka, nem itt számít, úgy lement a fényerő? Milyen fényerő? Fényerő lejött. Nem jó a fényerő? Lejjebb ment. Lejjebb ment. Várjál, most jó. azt úgy kell tekinteni, mintha az életed. Ő, Jó ez. füst. De hát a bíróság ez alapján ítél rá, vagy nem ítél, vagy nem fára most nem. De ez a másik, tehát igen. Tehát hogyha... Subi azt hiszi, kisgyerek vagy. Mi? Azt hiszi, kisgyerek vagy. De hogy kisgyerek? Már nagy gyerek. Hallani be vagy rúgva. Kell gyerekek a piázás egy picit. De nem úgy működik. Már rég ittam amúgy. Hát ja. Hányan vagytok erre a Kis kajára? Laci! Hozzad azt a kibaszott fát! Hozd már be! Hozd azt a fát! Te favágó! Hűsz később feljössz. Á, nem tudom. Mi úgyis nézek csak ketten, azért nem fogok feljönni. Mindjárt begyullad. Akinek nem tetszik, lapozzon, így van. Ennyi amúgy. Nem tetszik, akkor lapozzál, bazd meg. Paradicsom minden. Persze. Seteményes tálca. Minden van itt. Mi készül? Babgulyás. Valaki tűzze már ki, hogy babgulyás. Először elég a kis ujját kitörni. Nem hiszem, amerre még arra jön a füst. Mi? Amerre még arra jön a füst. Napszúrást fogunk kapni. Csak nem. Csak nem. Hányan vagytok? 1, 2, 4, 6-an. 6-an. Még egy ember kellett volna, és úgy, mint a heten, mint a gonoszok. Roli be van rúgva? Kicsit. De hol a bab? Hát majd a bab az majd jön. Ne sürgessétek a babot. Takarodj majd egy büdös légy. Pikuli a 7. Ja, még nem ért ide. Még nem jön. Ott bújik a bokorba a geci. Ott jön majd. Ott bújik a bokorba a geci. Ott szor. Jó meleg van, esernyőt Roli feje felé. Nincs. Kell ide kéne rakni ez a sár. Kell ide kéne rakni ez a sár. Ha megsülök. Rakhatom. Ja. Úgy fájnak, basz meg a bütykeim. Tegnap szétedzettem magamat. Hát. Pikulit vágod? Hát ja, akkor meg Pikulit meg a kis Lacit vágom amúgy. A kis Laci. Megnézik, az a baj, nagyon rágós a húsuk. Akkor ebben nem eszek.
Nagyon rágos, ez nézzétek, mi ilyen habiszti zsír van rajtuk. De úgyis bográcsozunk, gyerekek. Kicsit lazulgatunk barátokkal. Tényleg, Csubika, merre vagytok? Hát magánterületen. Pákozdon. Pákozdon. Hogy szokták mondani? Air Force, hogy mi a fasz? Airsoft pályán. Így van. Ma mindjárt lövöldözünk is. Megy a pikuli? Dehogy jön. Dehogy is. Hát csak nem. Ki is éheztetnek. Megég a hagyma. Nem fog megégni. Én csak most kaptál a tűz. Hagymát nem kéne megkeverni. Keverd meg, Krisztofa. Jó van már, Kata. Meg tudod keverni? Nem sikerül? Hát így, hogy a telefont fogom, meg a így nem megy. Nem kell még megkeverni, mert Ne rögjél. Pikuli még életben nem evett ilyen komolyat. micsoda, nem is fog. Főleg az én kajámból, nem? Mennyi hús az? Nagyon sok bele, Másfél nem? kiló. Hát az egyik is. Mindjárt visszaadom. Másfél kiló. Akármilyen nagy, de ez ugye a csukló, a nyak, az mindig, akármilyen nem is, a csukló meg a nyak, Izét tartasz, mirul önvédelem oktatás? Mi készül? Babgulyás. Babgulyás. Már 600-on kérdezték. 600-an vagyunk. Nem, 532. Azt a mindenit. Nem hárman vagyunk. Ha nem. Jó van ma. Jampi nincs ott. De ott ül. Szóval nem belém bököd. Hogy sétál, gyerekek, hogy sétál. Jó, de honnan tudja pontosan az ember hirtelen, hogy Mizu Krisz. Semmi. De nem, hát engemet ezt ne lepeltek. Ne lepelek, tarts. Iszok egy boros kólát. Mindjárt 600-on. Iszok egy boros kólát. Mindjárt 600. Sziasztok, sziasztok! Szia, Clown kicsim! Itt van, fölraktam már a vöröshagymát, kokogymát. Itt a zöldség, paradicsom, paprika, krumpli, hús. Már kicsit be vagyok rúgva, gyerekek. Ide károm az árnyékba. Sziasztok! Szól a musical. Bekárom ide a hűvösöt, gyerekek.
Persze, nem baj, hagyj üssön. Az a lényeg, Klau. És jól érzem magamat. Ilyen magánterületen vagyunk. A Pikuli az ott van, ott szarik a pokorba. A Lacival, ott húgyoznak meg szarnak ott bent. Nem mernek kijönni. Mondták, nem merünk kijönni. Nem vagyunk éhesek. Babgulyást csinálok. Babgulyást. Hát persze. Babgulyást csinálok. Borocskólázok. Hogy áll? Még csak most raktam föl a hagymát. Eddig iszogattam. Rotyog már? Hát még csak a hagyma. Gyere Krisz, megfogod? Csak a luxus. Pákoznon vagyunk. Ide állj be ide a hűvösbe. De mi van, a saját területeden lelőttek? Gyere ide. Ide nem fúj. Állj ide a hűvösbe. Ahogy napszúrás. Azt erre jön. Erre jön. Üres hagyma, fokhagyma. Azt majd rakom bele a húst. Berakom a húst, fűszerezem, alig tudok már beszélni. Már húzódik a szava. Mi fogsz inni? Mi? Mi fogsz inni? Ahogy nem, most is iszok. Folyamatosan iszok. Én is iszok. Szava. Mi fogsz inni? Mi? Mi fogsz inni? Ahogy nem, most is iszok. Folyamatosan iszok. Én is iszok mindjárt veled. Tegyél a tűzre. Mi? Tegyél a tűzre, azt mondják. Hova? Jó. Ott van rajta a sok fa. Jó főzés és kikapcsolódás nektek. Köszönjük. Kikapcsolni, kikapcsol. Azt mondják. Hova? Jó. Ott van rajta a sok fa. Jó főzés és kikapcsolódás nektek. Köszönjük. Kikapcsolni, kikapcsolód. Azt mondják. Hova? Jó. Ott van rajta a sok fa. Jó főzés és kikapcsolódás nektek. Köszönjük. Kikapcsolni, kikapcsolód. Azt mondják. Hova? Jó. Ott van rajta a sok fa. Jó főzés és kikapcsolódás nektek. Köszönjük. Kikapcsolni, kikapcsolódok. Azt mondják. Hova? Jó. Ott van rajta a sok fa. Jó főzés és kikapcsolódás nektek. Köszönjük. Kikapcsolni, kikapcsolódok. Gyere már, Jónét, Pikuli! Kislaci, gyertek már ki, ne ott szarjatok már. Nem mertek kijönni, ne ott szarjatok már. Be vagytok szarról? Lent vagytok a ház előtt? Ez a ház előtt? Ez nagy izéba vagyunk. Pusztákba. Milu, hány hektár? 11 hektáron vagyunk. Ez csak a miénk. 11 hektár, gyerekek. Itt ad csak, amit akarok. Hokizok bármi. Micsoda, hogy kell mondani? Milyen pálya? Airsoft. Így van, 11 hektár. Airsoft pályán vagyunk. Így van, 11 hektár. Nagyon akad, azt mondják. Fontos a hidratálás. Mi? Fontos a hidratálás. Van. Hidratálok. Mi készül? Babgulyás. Bab az ott van, ilyen konzerves bab.
Nem lehet nézni, akad. Mindenki azt írja, hogy akad. Ilyenkor úgy csináld, hogy fogod. Akkor így vissza. Ja. Na most gyerekek, jó? Biztos, hogy jó. Háromszáz ember. 300-an vagyunk. Ja. Dehogy akad, csak mondjátok. Hogy legyen, szeretik a pulyák. Itt van Pikuli, így áll. Így áll. Így áll Pikuli. Mindenki azt írja, hogy akad. De hogy akad? Meg előbb írtak is neked Messengeren, hogy nem lehet nézni, hogy akad. Ott van a babérlagalat. Akad, nagyon akad. Folyamatosan akad Roland. Oj. Várjál, mert még csak babérlevelet rakok bele. Túl melegedett, azt írta ki a TikTok. Hoztam izét, de ne fogd rá a kamerát. Nem fogom le. Van fűszer, gyerekek. Folyamatosan akad Roland. Nem tudok mit csinálni, gyerekek. Nem tudok mit csinálni. Érőző. Sziasztok, sziasztok. Nem sokára kész van. Babujás készült, gyerekek. Már éhesek az emberek, ott ülnek. Már csak a csipet kéne kell megfőni, az kész. Sziasztok, sziasztok. Babujás készül. Már nem sokára kész van. Ilyen konzerves babból van, de ez is jó amúgy. Miért van ennyi tartós? Miért ilyen a haja? Jobban áll, most tudod, hoblák. Mert nem adták mindenhol. A hoblák, a filmek megcsinálták filmet. És a Ez is finom. De finom. Szia, Boszkami! Babgulyás készül.
látod, annak is nem tudod figyelni. Tettem a hülye dolgja, a lányoknak is csináltam. Kit nem hívtam át? Szóval egy kicsit bebasztam, gyerekek. Beittem egy kis fröccsöt meg boroskólát. És írják, jaj, de imádlak. Persze, ott vannak. Inkább hollandnak nézzenek itt. Milú! Milú! A babgulyás, jaj gyerekek, ez babgulyás, ez nem főzelék lesz, ez babgulyás. Hány főéktáj van? Igen. Jó van már, Milú, ne írogassál. Dika Milú, nézzétek. Nézzétek a Milút. Honnét írogat, nézzétek. Mikor lesz ki? Igen. Megfogod? De meg kell. Mikor lesz már kész? Nem sokára. Meg kell várni gyerekek, mert csipetke meg nem főtt meg. Na jó? Jó ám. Jó ám a kis Mi készül? Babgulyás? Alig van hús. Ha van benne egy csomó hús. 1,5 kiló hús van benne, jaj már. Ne okoskodjatok már, egy zacskós leves nem tudtok elkészíteni. Bazd meg. Zacskós leves. De és amúgy olyanok szólják le a kaját, akik főzni nem tudnak. Akik nem is tudnak főzni, ja. Micsoda, egy ízét nem tudnak megcsinálni egy teát maguknak. De jó lesz. Ó, itt várj a troli. Köszönjük. Á, mindjárt kész, 10 perc, az kész. Na végre. Hellóka, de jól néz ki. Az biztos. 10 perc, az kész. Na, végre. Már ki vannak izéba szikkadva az emberek. Már éhesek. Troli tudja, mit csinál, nyugi. Tudja ő. Tudom én mit csinálok, gyerekek. Na ott a hús, ott nézzétek. Roland tudja, hogy mit főz. Látjátok? Ilyen lány, a törzsfőnök lányát Látjátok? Ilyen lány, a törzsfőnök lányát elrabolja az Indián, de öltözni, vagy Kleopátra.